Sziasztok! Amikor a celebekre gondolunk, akkor kik jutnak az eszedbe? Híres modellek, botrányhősök, sportolók, talán olyan személyek, akik letettek valamit az asztalra a szakmájukban. Vajon van olyan, hogy valaki azért híres, mert híres? Már hogy ne lenne? Ismerősen cseng a Kardashian név? Na ugye. De azt tudtátok, hogy a Kardashianek előtt is volt celeb élet? Mert a magyar Gábor lányok az USA-ban az 50-es, 60-as években talán még a mai modern celebeket is kenterbe verték. Magda, Sári, Éva. Ismerős a nevük? És ha azt mondom a Sári helyett, hogy Zsazsa? Na, ez a történet róluk fog szólni. Gazdagok voltak, szépek, fiatalok, és Hollywood a lábaik előtt hevert. Minden este luxuspartikra jártak, méregdrága pezsgőket ittak, neves divattervezők ruháit és gazdag férjeik gyémántjait viselték. Mondhatjuk, hogy ők taposták ki a Kardashianek előtt az utat internet, Instagram és hashtagek nélkül. De miben is rejlett a varázsuk? A kulcsot a Gábor lányok anyjánál, Gábor Zsolinál, azaz Jankánál kell keresni. Szigorú üzletasszony volt, kristály- és porcelánboltot üzemeltetett Budapesten, de a nácizmus előretörése miatt Portugáliába menekült, majd onnan New Yorkba ment, ahol a már ott élő lányaiktól kölcsönkért néhány ezer dollárt, majd ott is megnyitotta az ékszerüzletét. Nagy taps jár a kedves mamának, hogy ilyen jó szemei voltak a lányai szépségének felismeréséhez, és ahhoz is, hogy elindította őket a celebeskedésben. Megtanította őket, hogy a szépség, a pénz és a hatalom vonzza a gazdag férfiakat. Sőt, ő volt az, aki bevezette a lányait az önmenedzselésbe és a brandépítésbe. A szépség ahhoz kell, hogy elcsábítsuk a férfiakat, az ész arra, hogy megtartsuk őket. Fontos az intelligencia, hiszen ha egy férfi csak a szépséget keresi, azzal az erővel egy szép festményt is vehet magának, szólt a kedvenc mondása. És mennyire sikerült jól a lányai brandépítése? Nos, a szépségükhöz kétség sem fért, ezért terjedt el az a pletyka, hogy amikor apjuk Vilmos nyitott autójába ültette a lányait, és végighajtott az Andrássy úton, leállt a forgalom. De most hadd ejtsek néhány szót külön-külön is a tündérszép Gábor lányokról. Gábor Magda. Ő volt a legidősebb a testvérei között. 1915-ben született. Svájcban tanult, majd a Budapesti Zeneakadémia operaének szakán diplomázott. Szép, énekes karriert futhatott volna be, ha nem jön a második világháború és a zsidó törvények. A testvérei már Amerikában éltek, amikor a náci megszállás miatt Magda és az anyja Janka Budapesten rekedtek. Még szerencsé, hogy összejött egy 32 évvel idősebb portugál nagykövettel. Galgagyörgre költöztették a portugál nagykövetséget, majd zsidókat bújtatott. Közben Magda menleveleket intézett, vízumokért kilincselt, sőt, ő maga is embereket bújtatott a Ritz rezidencián és Galgagyörgön is. Magdát 1944-ben letartóztatták, de a diplomata utána nyúlt, kiengedték és meg sem állt Lisszabonig. Onnan Dél-Amerikába utazott, majd egy brazil kikötőből sikerült az Egyesült Államokba jutnia. Itt végre újra egyesülhetett a nővéreivel. Aztán belecsapott ő is a celeb életbe, ismert színésznő lett, de azért nem olyan ismert, mint Zsazsa. Magda 6-szor házasodott. Leghíresebb férje talán George Sanders volt, akivel 32 napig éltek boldogan. Érdekesség, hogy Sanders korábban Zsazsa férje volt. Magda végül 1997-ben 81 éves korában halt meg. Gábor Éva. Ő volt a 3 lány közül a legfiatalabb, 1919-ben született. A testvérei életét tekintve ő mindig a jó testvér szerepét töltötte be. Már 4 évesen elkezdte érdekelni a Rivalda-fény, de a családja eltiltotta Évát a színpadtól, mert azt túlságosan vulgárisnak találták. Ehelyett azonban az édesanyja Janka akar színésznővé válni, de a férje kinevette. Ekkor Janka annyira felpaprikázta magát, hogy úgy döntött, hogy ő bizony megízleli a csillogást és a Rivalda-fényt. A lányain keresztül. Micsoda ambíció! Aztán Éva egy partin megismerkedett egy Csontkováccsal, és vele együtt felült egy tengerjáróra, és Amerikába ment szerencsét próbálni. Alig tudott angolul, de a Paramount Studio igazgató tanácsának a tagja, bizonyos Cukor Adolf, felkarolta és szerződtette. Első filmszerepe a Force Landing volt, amit B-kategóriás filmnek lehetne nevezni, ha Éva túl lusta lenne tovább betűzni az ABC-t. Be kell látni, hogy nem a film szerepei tették őt igazán híressé, hanem a családja.
A családja mindent megtett azért, hogy botrányaival, házasságaival a köztudatba kerüljenek, és ott is maradjanak. Aztán Éva már komolyabb filmszerepekben is megmutathatta magát. Játszott Elizabeth Taylorral, Dean Martinnal, Shirley MacLaine-nel is. Aztán 1953-ban saját talkshow-t kapott, amit sajnos egy év után elkaszáltak. A 70-es években azonban összemelegedett egy talkshow házigazdájával, és már is bérelt helye volt a televízióban. De nem csak magát futtatta, hanem a családját is. Az emberek pedig imádták a magyar Gábor lányokat a szellemes beszólásaik és édes akcentusuk miatt. Ismeritek a Macska arisztokraták mesét? És azt tudtátok, hogy a hercegnőt Gábor Éva szinkronizálta? Na is megvan az a mese, aminek az a címe, hogy A mentőcsapat. Biancát is Gábor Éva szólaltatta meg. Marie, darling, Marie, you must stop that. This is really not ladylike. And Berlioz? But such behavior is most unbecoming to a lovely gentleman. Ahogy idősödött, egyre kevesebb szereppel találták meg, így okos lányként üzleteket alapított, és befektetései hozamaiból élt. Ruha kollekciót dobott a piacra, sőt, az övé volt a világ legnagyobb parókagyártó vállalata is. Gábor Éva 1995-ben halt meg tüdőgyulladásban és légzési elégtelenségben, miután mexikói nyaralásán beleesett a fürdőkádjába, és eltörte a csípőjét. Érdekesség, hogy a sírkövén nem szerepel a születési éve. Nos, a Gábor lányok ennyire féltve őrizték, hogy hány évesek. Gábor Zsazsa. Gábor Sáriként született, mivel édesanyja Janka imádta Fedák Sárit, és milyen jól bejött a névválasztása, hiszen Zsazsa mindent vitt. 1941-ben hagyta el Magyarországot, hogy Los Angelesben építsen karriert, ahol Éva révén azonnal bejáratos lett a hollywoodi berkekbe. Élete végéig tartó népszerűségét nem csupán a szépségének köszönhette, vagy a megalomán férfi falásának, hanem a tudatos brandépítésének. Mesterien értett a botránykeltéshez, és ezt nem szégyelte a nagy nyilvánosság elé tárni. Nemet mondott a klasszikus női szerepekre, ő volt a nagyszájú, szellemes végzetasszonya. Kiemelnék néhány meghökkentő történetet az életéből. Egyszer megszökött Charlie Chaplinnel egy közeli vidámparkba, ahol egész este hullámvasutaztak és hotdogot ettek. Aztán Chaplin szakított vele. Túl szép vagy hozzám, mondta, és egy spánielt ajándékozott a dívának. Aztán Zsazsa gyorsan hozzáment Conrad Hiltonhoz. Igen, a szállodaláncos Hiltonhoz. Később született egy közös gyermekük, Francesca, akiről azt állította Zsazsa, hogy a férje erőszakából fogant. Aztán összeszűrte a levet Conrad Hilton előző házasságából született fiával, aki később Liz Taylor férje lett. Zsazsa imádta a divatot. George Sanders-szel viharos volt a kapcsolatuk, olyannyira, hogy egy vita alatt George kilógatta Zsazsát az ablakon a ruhájánál fogva. Később a színésznő azt nyilatkozta, hogy a szerencse csillaga miatt aznap este egy Balenciaga ruhát vett fel. Ha egy olcsóbb szövetet hord, biztosan elszakad, és az az örökké valóságba juttatta volna. Frank Sinatra is a szeretője volt, aztán Richard Burton is, utána pedig Sean Connery következett. Elvis pedig csak majdnem volt meg neki, ugyanis visszautasította a király ajánlatát, mert akkor Zsazsa szíve másé volt. Utána Marlon Brando következett volna, ha a színész nem lett volna mindig részeg, az pedig Zsazsa nem bírta, ha egy férfi ittas. A 70-es éveiben a díva megörvendeztette rajongóit egy fitness videóval, ahol két fényesre olajozott, kigyúrt férfival tornázik. Igazi kortudatlan emberként definiálta magát. Úgy gondolta, hogy ha egy nő félni kezd az öregedéstől, akkor öregedni kezd. Zsazsa nemes egyszerűséggel elfelejtette az életkorát. Azért a botrányhősnő még 1990-ben feltette az i-re a pontot, ugyanis egy rendőri intézkedés során megpofozott egy rendőrt. 3 napra börtönbe csukták, ahonnan addig nem jött ki, amíg sminket nem kapott. Zuhanó repülése 2002-ben kezdődött. Túlélt egy autóbalesetet, de részlegesen lebénult, majd egy öngyilkossági kísérletet és egy agyvérzést. Aztán tévénézés közben kiesett az ágyból, és csúnyán összetörte magát. Valószínűleg a telefonjáért nyúlhatott. Majd egy fertőzés miatt amputálták a jobb lábszárát, majd többször kapott tüdőgyulladást. Liz Taylor halálhíre pedig annyira megviselte,
hogy elszállt a vérnyomása és kórházba került. 2011-ben a gyomorszondáján keresztül majdnem elvérzett, majd a szonda miatt csúnya fertőzés szedett össze, ami miatt műteni kellett. 2016-ban 99 évesen hunyt el Los Angelesben. Összefoglalva a Gábor lányok történeteit elmondhatjuk, hogy édesanyjuk éles szeme és raffinált természete juttatta a lányait a hollywoodi elitbe, de természetesen ehhez kellett a lányai tehetsége és talpra esettsége is. Már az is igazi rekordnak számított, hogy a lányok összesen 20-szor házasodtak. Igazi, magas éles stílust képviseltek, ahol nem engedhettek meg egyetlen divatbakit sem. Egy történet szerint Janka Magda lányával sétált, aki felszedett néhány kilót. Janka lekorholta őt, hogy Magda kövérsége miatt idősebbnek tűnik mellette, és ezt ő nem engedheti meg magának. A lányok ösztönösen érezték, hogy mi kell az amerikaiaknak, és mit várnak el tőlük. Magyarságok pedig rátette erre egy lapáttal. Állítólag nyelvtanárhoz jártak, hogy ne veszítsék el akcentusukat. Kortalanok voltak, amikor pedig Zsazsa hivatalos papír szerzett a születése évéről, rámutattak, hogy ha ez igaz, akkor 8 évesen már házas volt. Tudták, hogy mi áll jól nekik, és a bevált praktikákon soha nem változtattak. Szőkék voltak, de sosem láttuk őket új frizurával vagy sminkkel. Sosem loholtak új trendek után. Nem volt elég, ha szépek, a legszebbnek kellett lenniük. Mit is mondhatnánk? Ők taposták ki az utat a Kardashianek előtt. Köszönöm, hogy megnézted a videómat. Ha tetszett, lájkold és iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok!